éreztétek a karácsonyi hangulatot, és kívánunk nagyon jó étvágyat. Köszönjük szépen! Ma hova mentek? Karácsony. Csak egy hága csinálni, hogy sokkal.
karácsonyfa körül. Kívánunk mindannyiótoknak és mindannyiótok családjának ilyen szép karácsonyfát és békét, szeretetet otthon, hogy együtt ünnepeljétek ti is majd anyukával, apukával, szeretetben a karácsony ünnepét. Ugye mindannyian tudjátok, hogy a karácsony a szeretet és a béke ünnepe. Ugye erről már hallottatok, Ohó nénitől, sokat beszéltetek ugye mostanában erről. Nagyon szeretettel köszöntünk benneteket, és majd szeretnénk látni azt a kis műsorotokat, amivel készültetek erre a szép ünnepre. Ugye majd mindannyian elénekelitek azokat a dalokat, azokat a verseket elmondjátok, amivel készültetek karácsony ünnepére. A fa alatt látjátok, játékok vannak, ezeket a játékokat ugye az óvodába hozta nektek a Jézuska, és majd itt az óvodában lehet majd velük játszani. Én azt is szeretném mondani, hogy amikor mentek haza, hogy mindannyian kaptok egy pici kis ajándékot, meg is mutatom, hogy mi lesz az, és csak mindenki, minden kisgyerek, amikor mész haza, akkor kaptok egy ilyen kis csomagot, szaloncukor, narancs, meg egy-egy banán lesz majd még benne, meg egy lufit is találtok, amit otthon a felfújtok, majd játszhattok vele. És ez mellé viszitek majd... Akkor most jaj, de jól látod, most lesz majd helyette másik lufi. És még viszitek azt az ajándékot, amit ti titokban készítettetek anyukának, apukának. És nagy-nagy pusztit adtok anyukának, apukának, mert és akkor énekelni kell szépen a Thank you.
Megjönnek a ágra, megjönnek karácsra, fehér fényben úszva, szép karácsot. Mintha minden ácska, korpukorban volna, jó Lacika, ide figyelj! Boldog! Boldog, hogy velem megy. Kerek egy világot. Csak úgy itt vagy vége, jöjjünk karácsony. Visszalítek, Adriánék! Egy tankos illatú Károly verse. Ég a villag, ég, enne aludj, ég, amíg minden kisgyermeknek álom lenne a szemébe, kis szobába, nős szobába szépen ragyogjék. Ég a csillag, ég, szépen ragyogjék. Minden, minden jó emberre, kis országban, nagy országban, békességgel, boldogsággal ragyogjon az ég. Kívánság szavaiból vál a verse. Tiktakolva jár az óra, tengeti a perceket, mutatóan vesztelül, éjfél felé lépedek. Útra készen áll az óér, vár a vette bastyúját, orgálatát. Rosan új esztendó veszi át. Tizenketté hűt az óra, és a várt vendég beköszön, fenyőfákon gyertyák gyúlnak, minden csupa fényözön. Egyetlen
hoztam. Maradék szíti a dolgozott ágát, maradék közöttünk kis karácsonyfája. Szeretettel jöttem, szívesen maradok, hogy veletek töltsem a szép ünnepnapot. Állj ide középre, kevés szintű szépe, te leszel a legszebb a földkerességen. Igen, ez mindenki lesz, ugye, ahogy mondja. Az ő fenyőfán kigyúltak a gyertyák, kis bajtársok örvendezve örös könyvén. De szép zöld fenyő, köszöntünk mi téged, az őrnek mindjárt és boldog új évet. Készültek nektek. A címét nem fogom elárulni, majd ki fogjátok találni, mert ezt mindannyian ismeritek ezt a mesét. Figyeljétek, a nagycsoportosok el fogják nektek játszani. Jó? És akkor most már nagyon figyeljetek, hogy megkezdjük a mesét. Én csöppet sem szeretem a havat, mert olyan nehéz kiásni belőle az ennivalót. Elbújni is olyan nehéz. Valami pattog. Mi
Mi ez a füssza? Jó napot, barna macka! Jó napot, nyújt! Mit csinálsz? Tüzet rakok, ma este jön a Mikulás. Gondoltam fel, hogy fog a lába. Ha már tűz is van, akkor megégetek neki egy kis leves. Nyújt már, nyújt, nincs kell. A Mikulás levesbe nem hoztál. De van, hazamegyek érte. Jó napot, Barna Vacko! Jó napot, Mókis! Mit csinálsz? Mikulás leves főzött. Nem csináltok volna, amikor egyszerűen valamit? Makocskát! Kapod meg. Jó napot, Barna Mackó! Jó napot, Őszikét! Mit csinálsz? Mikulás leves főzött. Nem tudnátok pont, amikor ezt fölötte adni. Életes füvecskét. A kis roka meg a hoztam. Kis roka. Hoztam. A káposztát. Nagyon finom lesz az a leves. A kis roka meg a kis farkas még nincs itt. Az rokon nem is tudnak semmit sem hozni a Mikulás levesbe. Ne is hívjuk meg. De bizony, mindenkit meghívunk. Akár az a Mikulás levesbe, akár nem. Mókusok, ünkrendőzöttek el, hívjatok meg mindenkit. Mikulás lehetődni, Barna Mackó! Jó napot, Barna Mackó! Jó napot! Tenyő magot hoztunk! De Mikulás lehetődni, Barna Mackóhoz! Jó napot, Barna Mackó! Jó napot, egyet! Múzá! Múzá, ez a tanul Mikulás levesbe! Gyertek Mikulás lesföldi Barna Mackóhoz! Jó napot, Barna Mackó! Jó napot, Fácán! Napraforgó magot hoztunk a Mikulás levesbe! Köszöntőnket is, jó? Az új esztendő olyan kerek, mint a tendő. A küszöbén állunk, boldog új évet kívánunk.
csoportosoktól a nagycsoportosokig mindenki ismer, tud a kis karácsony, igaz? Igen. Jó, akkor figyelj, mindenki föláll, megfogjuk egymást kezdet, hogy kialakítsunk egy kört, ott egy picit lépjétek előre. Úgy? Sokan igen. És akkor elengedve egymást kezdet, menet irányba fordulunk. Menjetek már, nem odafigyelni. Lehet kezdeni a kis karácsonynak. Kis karácson, nagy karácson, kis hűtel már a karácson, a kis hűt már figyel vélem, a gyegennek melegébe, jaj, de szép a karácsonyfa, nagyobb rajta a sok gyertya, itt egy szép csók, ott egy napra, jaj, de szép a karácsonyfa, kis karácsony, nagy karácsony, van-e kolbász a padláson, ha nincs kolbász a padláson, nem ér semmi a karácsony. És a nagyok tudnak egy szakaszát ennek még, ennek a dalnak? Béket! Na, akkor lehet! Béket szálljon minden házra, kis családom, nagy családom, karácsonyfa, fenyőágra, nincs én békén a világra. Adrián biztos nem kéri majd a két zselést. De aki már vett kétjét, az még egyszer vehet, Anikó néni? Én nem vettem. Vehet még egyszer. Anikó néni, még egyet vehetne? Figyelj, a zselés mellé egy kókuszosat kapnak. Aki nem szereti a kókuszosat, két zselésed kap. Kérlek szépen zselésed. Mindjárt megyek a kókuszosat. Kókuszosat. Pogonénik, és ugye tudjátok, hogy miért gyűltünk össze most ebbe a csoportba, miért a szervését ez a terem, és hát